Sziasztok! A mai alkalommal azt fogjuk bizonyítani, hogy 1 egyenlő nullával. Ez nyilván egy hamis bizonyítás lesz benne valahol egy hiba. De nézzük is, hogy hogy néz ez ki. Induljunk ki abból, hogy van két számunk A és B, amelyek nem nullák, és egyenlőek egymással. Szorozzuk meg ezt az egyenletet A-val, akkor azt kapjuk, hogy A négyzet egyenlő A-szor B. Vonjunk le B négyzetet, akkor kapjuk ezt a formulát. Ezen fogunk néhány átalakítást alkalmazni. A bal oldalon egy nevezetes azonosságot alkalmazunk, így kapjuk az A mínusz B-szer A plusz B-t. A jobb oldalon emeljünk ki B-t, így kapjuk a B-szer A mínusz B-t. Jól láthatjuk, mind a két oldalon van A mínusz B, ezzel leoszthatunk, így egyszerűsödik az egyenletünk. Kapjuk azt, hogy A meg B az pont B. Használjuk föl azt a feltételt, amit az elején konstatáltunk, hogy A és B az ugyanaz, vagyis az A helyébe beírhatom a B-t. Kapjuk azt, hogy B meg B az B, és ne felejtsétek el, hogy kikötöttük, hogy A és B nem lehet nulla, vagyis itt leoszthatunk B-vel, és megkapjuk azt, hogy 2 egyenlő 1-jel. Ami nyilván nem igaz, hiszen 2 nem egyenlő 1-jel, vagyis valahol elkövettünk egy hibát a levezetésben. De vajon hol ez a hiba? Mindjárt mutatom is, egy kicsit trükkösen elbújtattuk ebben a lépésben, hiszen az A-B az nulla, márpedig nullával nem szabad osztani, hogy egy korábbi videóban én is megmutattam. Tehát ide bújtattuk el a hibát. Egészségetekre!